Már hogy szart se látok belőle, hogy mit veszek. De 1000 éve voltam errefele. Pedig itt van tőlem 5 percre. Se. Mondjuk inkább, hogy fél percre. Odébb gurulok. Kihullott a hajam, bazd meg. Sok hülyeségetektől. Na jó, nem? De rohadt meleg volt, úgyhogy muszáj volt megválni tőle. Csend van és nyugalom, meg az előbb úgy éreztem, hogy csepög az eső. Ez ilyen chilles. Chilles vasárnapi kinti vlogosság. Hát itt nem sok látnivaló van, csak sinek, meg sin, meg sinek. Ott még van egy sin, meg ott egy sinek, ott meg sinekek. Ez komoly, bazd meg. Én egy komoly témáról beszélek. Erre ez meg itt beletraktorkodik, már megint. Nem veszik komolyan az embert a büdös picsába. Az egyik beletraktorkodik, a másik belemarkolózik. Passzom, ki van. Szépen nyugiban itt a hulla csöndbe próbálok vlogolni. Nem beszélek semmiről, meg sinek vannak. Meg sinekekek. Tudjátok, a vakondoknak a többes száma. Vakondokokok? Vagy mi a faszom? Borús, esőre áll az idő, az mégis olyan faszom meleg van. Semmi levegő mozgás, semmi. Pedig most jó is, hogy nincs szélhang. Nem azért mondom, hogy legyen, mert ne legyen. Mi a fasz? Beesett egy energiaital a sinek közé. Vagy beugrott? Talán véget akart vetni az életének? A hülye. Ennyi energiája van, aztán meg akar halni. Bassza meg az ilyen. Most szélhang lesz. Az élet bőven adott már. Tugva keménykedsz, a jutalmad egy marok nyál. Te csak elcsesszed az időt, az enyém meg egy adósság. Jobbá tenni ezt a világot, ezért van az adottság. Honnan jöttem, ki is vagyok, na mindjárt bemutatkozok. A fél 100 kilós motherfucker a szomszéd gettóból. Nem baj, ha nem ismersz, mert tudod, despot leszarom. Molly és Bloody lesz a két új etalom. Hogy honnan jöttem, tesó, nem messze a gettóból. Mikor elindulok otthonról, édesanyám megcsókol. Az Isten végre megsegít, kikerülök a lecsóból. Mindent beleadok, rózsa nő majd ki a betonból. Hogy honnan jöttem, tesó, ez egy hosszú történet. De csangó maradom minden napok, itt nem édes az élet. Savanyú a szőlő, keserű az öröm. Csak akkor van jó, kedvem, hogy jéghideg a söröm. Egyenest a szarból, mert ez a hely az. Semmi sem nő itt, már csak az a kibaszott gaz. A nap se süt ki sűrű, csak homály és bűz. Átható és messze őző. 74-es körzet és ez mindent elmond. Aki itt lakik, a fényes jövőről lemond. Napról napra tengődés, a hónap végén koplolás. Ha meglátod a bérpapírt, akkor lesz csak koppanás. Kidolgozod a beled, és nem látod az eredményt. Megpróbálsz előre nézni, a szarnapokat felednéd. De behálózza az életed, és ettől nem szabadulsz. Nem jutsz előrébb, hogyha a hit bájtból nem tanulsz. Honnan jöttem, ki is vagyok, na mindjárt bemutatkozok. A fél 100 kilós motherfucker a szomszéd gettóból. Újra megjöttünk Trianonba.
Csak most nem rakok alá zenét, hogy ne legyen annyira kibaszott copyrightos. Amúgy boltba indulok. Indultam. Megyek is. Na, hogy tetszik amúgy a zsidó szakállam? Még itt a kicsit le kell vágjam alul a dolgokat, de egész jó zsidós lettem, nem? Kopasz zsidó. Az valami új. Én vagyok a kopasz zsidó. Ez jó lesz indexképnek, nem? Valahogy így. Na, faszom. Menjünk spárba, azt mondjátok. Mert már sörre vágyik a testem. A testemnek alkoholra van szüksége, mert különben összeesik, mint egy szalmazsák. Elüldögélnék itt, most csak kurva éhes is vagyok már. Úgyhogy szerintem ennyi a videó, mert már az aksi ismerül. Mindig úgy jövök el, hogy nem töltöm fel. Na hát ez ilyen... kicsit unalmasabb vasárnapi vlog. Már nem sok mindenről volt itt szó. Csak úgy pofáztam egy kicsit, meg mentünk. Lehet, hogy csak estére kerül fel, mert videókat vágok egész nap szerintem. Aztán még van előtte a sorban videó. Úgyhogy megyek is. Nektek további szép vasárnapot kívánok. A jövő hétre meg. Hát most már nem mondom azt, hogy kitartást az iskolában, mert már nincs. De nekem lesz munka. Úgyhogy aki nyaral, annak jó nyaralást. Hát én nem fogok nyaralni ebbe az évtizedbe. De nektek jó nyaralást. Na, sziasztok!